Anton Mihajlovics köpött egyet, azt mondta, hogy hey! Megint köpött egyet, megint azt mondta, hogy hey! Aztán megint köpött egyet, megint azt mondta, hogy hey! És elment. Na mindegy, inkább mesélek Ilja Pavlovicsról. Ilja Pavlovics 1893-ban Konstantinápolyban született. Még kisgyermekként Pétervárra került, és ott elvégezte a Kirocsnoy utcai német iskolát. Később valami boltban dolgozott, aztán még valamit csinált, majd a forradalom kitörésekor emigrált. Na de hagyjuk. Mesélek inkább Anna Ignatyevnáról. Anna Ignatyevnáról mesélni azonban nem is olyan egyszerű. Először is. Nem tudok róla semmit. Másodszor pedig most lepottyantam a székről, és elfelejtettem, hogy miről is akartam beszélni. Inkább mesélek magamról. Magas vagyok, okos, elegánsan, ízlésesen öltözködöm, nem iszom, nem járok lóversenyre, ellenben vonzódom a nőkhöz. És hát a nők sem vetik meg a társaságomat. Sőt, kifejezetten kedvelik, ha velük sétálgatok. Szerafima Izmajlova már nem egyszer meghívott magához, és Zinaida Jakovlevna is azt mondta, hogy mindig szívesen lát. Marina Petrovnával pedig volt egy érdekes esetem, amit most el is szeretnék mondani. Az eset teljesen szokványos, de mégis érdekes, mivel hogy Marina Petrovna nekem köszönhetően olyan kopasz lett, mint a tenyerem. A dolog a következőképpen történt. Megyek egy alkalommal Marina Petrovnához, ő meg puff! Megkopaszodott. Hát ennyi.